Az Új Magyarország fejlesztési terv keretében valósult meg az új közösségi ház, amelyre 53 millió forint visszanemtérítendő támogatást nyert a Dögei önkormányzat. Az uniós forrás nem csak az épület felújítását foglalta magába, hanem eszközbeszerzésre is biztosított lehetőséget. Hála Istennek, a pályázaton belül nem csak magára az építkezésre kaptunk pénzt, hanem nagyon szépen be tudtuk rendezni ezt az épületet. Így tényleg a 21. században elképzelhető minden technika megtalálható benne. Az új létesítményben helyet kapott egy könyvtárrész, egy konyha, de van benne egy korszerűen felszerelt informatikai terem és egy 120 fő befogadására alkalmas közösségi tér is. Így az ifjúsági ház bármilyen rendezvény befogadására alkalmas. Az átadáson a megyei közgyűlés alelnöke az összefogást hangsúlyozta. A tér az viszont teljes mértékben önerőből szépült meg, és egy új burkolatot kapott. Azt gondolom, hogy ez kvázi társadalmi munkába, de egy lakosság összefogásába valósult meg. Az új beruházás átadását követően folytatódtak a krumpli fesztivál programjai. Az üstökben finomabbnál finomabb krumpliból készült ételek készültek, amit aztán a fesztivál résztvevői mind megkóstolhattak.